Hosszú ideig adott esélyt az Európai Néppártnak a Fidesz, így reagált Gulyás Gergely a kormányinfon a Fidesz Európai Néppártból való kilépésével kapcsolatban. A miniszterelnökséget vezető miniszter úgy véli, a vírushelyzetben az Európai Néppárt nem a járványhelyzet kezelésére koncentrált. Orbán Viktor Facebook bejegyzésében a kilépésről azt írja, az Európai Néppárt végleg az európai baloldal csatolmányává vált. Szijjártó Péter Facebook bejegyzésében azt írta, Manfred Weber szégyelje magát, jó, hogy végre nem tartozunk olyan frakcióhoz, amit egy ilyen ember vezet. A híradónk által megkérdezett szakértő szerint a Fidesz kilépése a néppártból csupán megelőző lépése volt annak, hogy kizárják a néppártból. Itt egy több mint kétharmados támogatottsága volt az új szabálynak, úgyhogy ebből az következik, hogy valószínűleg megszavazták volna utána vagy a felfüggesztést, vagy a kizárást. Ugye ebből a kettőből lehetett volna választani az új szabály értelmében. Donát Anna, Momentum EP képviselője a vendégem. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Köszöntöm nálunk. Novák Katalin tegnap még azt mondta, hogy maradnak a néppártban. Aztán kiderült, hogy a néppárt kizárna a Fideszt, elindult a kizárási folyamat, ezt a néppárt egy közleményben tudatta. Mi lehet az oka, hogy nem zárták ki előbb a Fideszt, akár a pártból, akár a frakcióból? Én azt gondolom, hogy nagyon sokáig sokan hittek abban, hogy lehet konszolidálni a Fideszt, hogy előbb-utóbb csapatjátékossá válnak. Én azt gondolom, hogy mi történik az néppártban, az mind a néppártot, mind a Fideszt jellemzi. Szerintem mindenkinek könnyebb úgy, hogy lezárták ezt a történetet, és megyünk tovább. Az biztos, hogy Magyarország szempontjából minél tovább húzódik egy ilyen konfliktus, annál rosszabb fényt vet. A mi feladatunk az, hogy ott ülvén, ugyanúgy az Európai Parlamentben erős frakciókhoz tartozva képviseljük a magyarok hangját és a magyarok érdekeit, és ne engedjük, hogy tovább elszigetelődhesse Magyarország csak azért, mert a Fidesz szabadságharcot vív a csapattársaik. Mindjárt beszélünk még arról, hogy ennek mi lehet a következménye, vagy hogy mennyire rossz ez Magyarországnak, vagy az érdekérvényesítésnek. De ön azt írta tegnap, hogy a Fidesz elbukott Európában. Miért bukás ez a Fidesznek? Ugye ők döntöttek úgy végül, hogy kiléptek. Nyilvánvalóan mindig megelőzik azt az utolsó pillanat előtti lehetőséget, hogy őket ne kizárják, ne alázzák meg politikai értelemben, hanem úgy tehessenek, mint akik saját döntésből tették ezt. Ez egészen biztos abban, hogy kizárták volna, hogyha most nem lép ki? Hát az alapszabályon, amin ugye módosítottak, ami miatt elvitték most a kenyértörésig ezt a dolgot, az utolsó pillanatban hétfőn este módosított a néppárt. Én azt gondolom, hogy visszacsinálták, csúnya szóval élve az egészet, és aztán mégis kilépett a Fidesz. Mondhatták volna azt is, hogy nem lépnek ki, mert győztek a néppárton belül. A Fidesz nem csak az elmúlt időszakban, évek óta egyre súlyosabb vétségeket követel a saját közösségével szemben is. Én azt gondolom, az utolsó csepp a pohárban az a tavalyi év vége volt, amikor vétóval fenyegettek meg nagyon komoly közös európai kérdéseket, mint a közös hitelfelvétel, a közös helyreállítási alap, a közös költségvetés. Ezek azok a dolgok, amik egy idő után azt mondják kint, hogy minket nem lehet zsarolni, és nem lehet folyamatosan ezt játszani velünk. Én azt gondolom, hogy ami most történik, a Fidesz elszigetelődése Európába, vereséget szenvedtek európai szintéren, épp úgy, ahogy 2022-ben Magyarországon is vereséget fognak szenvedni. Egyébként azt is írtam mellett, hogy Orbán Viktor ma már, mint tegnap elmenekült a néppárti felelősségre vonás elől. Mit értett ez alatt, vagy milyen felelősség, hogy vonták volna felelősségre? Mindenképpen nyilvánvalóan egy ilyen közösségi játékban szembe kell nézni azzal, hogyha valaki folyamatosan a közös érdeket és a közös kiállást megtorpedózva. Nyilván itt arról van szó, hogy ne alázzák meg tovább a saját magukat. A közös szembenézés alatt én azt értem, hogy itt nagyon-nagyon fontos politikai döntések vannak az asztalon, amihez az Európai Parlament összes frakciójának közös akarata is kell. Ezek általában közös kompromisszumokon múlnak. Orbán Viktor hozzászokott Magyarországon ahhoz, hogy ha kritikus hang van, azt el kell nyomni, azt meg kell alázni, azt annak véget kell vetni. Nem tudja elviselni, hogyha kritikus hangokkal vitára kell szállni, meg kell győzni a másikat, és közösen kell előre menni. Az európai politika erről szól, mi ezt csináljuk. Itt volt egy vita, vagy levélváltása, úgy tetszik, ugye még a kilépés előtt a miniszterelnök küldött egy levelet Manfred Webernek, amiben ugye leírta, hogy szerinte az alapszabályzat módosítása jogellenes, meg hát rosszkor is van, ezt ő is mondta meg Novák Katalin is, hogy a járvány kellős közepén kell ezt tényleg csinálni és ezzel foglalkozni. Manfred Weber válaszolt a miniszterelnöknek, és kikérte magának, hogy a Fideszre szabták volna az új eljárási rendet. Ugye ő tagadta
hogy a Fideszre szabták. Azt mondja, kérem, vegye tudomásul, hogy az eljárási szabályok módosítása közvetlenül nincs hatással egyik pártunk frakcióbeli tagságára sem. Ő egyébként a politikai DNS-ében van a hídépítés. Ezért kérdezem, és akkor még egyszer megkérdezem, hogy akkor miért bukás ez Európában a Fidesznek? Nem zárták ki, sőt azt mondják, hogy nem mondták, hogy ez a párt nem fér bele a mi pártcsaládunkba, hanem azt mondják, hogy nem, mert nem mi ezt a módosítást nem rászabtuk, ez nem a Fidesz miatt van, mi hidakat akarunk építeni, írja Manfred Weber. Én azt gondolom, hogy Manfred Weber és Orbán Viktor között mi történik, hogy a néppártnak konkrétan az alapszabálya miről szól és mire nem, az jelen esetben tényleg egy jelentéktelen kérdés. Ez az ő saját belügyük, nem minden politikai közösségnek a szabályrendszere és az, hogy hogyan működik, ezek fontos kérdések. Ott annál az asztalnál. Az Európai Parlamentben ez egy nagyon fontos történet, ami ahogy a Fidesz kilépett, vagy ki akarták volna zárni. De én azt gondolom, hogy egy dologban tényleg egyetértünk. Sokkal fontosabb dolgok történnek most, amit az embereket jobban érinti, és amiről szerintem sokkal komolyabban kéne beszélni. Például azt, hogy hogyan vegzálják az egészségügyi dolgozókat, hogy több tízezer ember hogyan esett el a TB hozzájárulásuktól. Én azt gondolom, hogy ezek az igazán fontos kérdések, az összes többi, az európai parlamenti asztaloknál fontos kérdés, amiről mi fogunk is beszélni rengeteget, de jelen esetben az, hogy mi van egy alapszabályban, szerintem az embereket hidegen hagyja, és minél többet beszélünk róla, annál kevésbé. Csak a kizáráshoz ez vezetett, és végül is azt mondja, hogy ennek lehetnek következményei európai szintéren. Mi lehet a következménye? Tehát egyrészt függetlenként politizálnak. Egyébként a függetlenként politizálnak tovább az EP-ben, az mit jelent egy képviselő, vagy egy volt képviselő csoportnak? Sokkal kevesebb lehetőséget felszólalni, ügyeket vinni, és beleszólni a döntéshozatalba. Tehát amikor azt mondjuk, hogy megbukott Európában a Fidesz, azzal azt értjük, hogy az egyik legerősebb frakcióból lépett ki, aminek köszönhetően a legfontosabb asztaloknál ott tudtak ülni. Nagyon fontos bizottsági, belső parlamenti pozíciókat betölteni. Nem véletlen, hogy Orbán Viktor a kezdetektől fogva azért akarta néppárt tagja lenni, hogy minél közelebb legyen a tűzhöz, hogy befolyásolhatja az európai főirány. Most ezzel a fideszesek elestek ettől a lehetőségtől. Mi viszont ott ülünk továbbra is a nagy frakciókba, hogy ezekkel a lehetőségekkel tudunk élni, és a mi dolgunk, én azt gondolom, hogy nem az, hogy mi van a néppártnak az alapszabályában, hanem az, hogy a magyarok hangját eljutassuk ezekhez az asztalokhoz, és tudjuk őket képviselni az európai fontos döntéshozói asztalnál. Azért még egy dologra válaszoljon a Fidesszel kapcsolatban, az eurológus úgy értesült, hogy a Fidesz már most is tárgyal a csatlakozásról az Európai Konzervatívok és Reformerek képviselőcsoporttal. Ön mit hall, vagy mit hallanak ott kint, miről beszélnek? Tárgyalnak persze, azt, hogy hova ülnek be, vagy hova nem, ez mondom szerintem huszadlagos abból a szempontból, hogy mit képviselnek, hogy milyen képet mutatnak Magyarországról, és végső soron milyen döntésekbe vesznek részt, ami amúgy a hétköznapi ember számára itthon, a magyarok számára fontos lehet. De nyilván szóba kerül ez a kilépés az önök frakciójában is, hát ennek van egy visszhangja az EP-ben. Van egy visszhangja, többféle forgatókönyv van. Én azt gondolom, hogy ezt kérdezem meg a fideszes képviselőktől. Számomra teljesen érdektelen, hogy melyik frakcióba fognak beülni. Számomra az a fontos, hogy milyen munkát végeznek, és hogyan képviselik a magyarok érdekeit. Számomra az a fontos, hogy amikor lakhatási kérdésekről van szó az Európai Parlamentben, azt ne szavazza le a Fidesz. Amikor szociális támogatásokról van szó, azt ne szavazza le a Fidesz, mert végső soron ezek a döntések, amiről nyilvánvalóan a magyar állampolgárok nem feltétlenül tudják, hogy melyik héten miről szavazunk. De ezeknek lesz olyan hatása, amivel nőhetnek a bérek, amivel most például ki lehetne húzni a magyarokat a bajból, amivel éreznék azt, hogy Európa törődik velük, mert Európa igenis gondoskodik a magyar állampolgárokról is. A mi feladatunk az, hogy az összes fontos döntés afelé menjen, ami a lehető legjobb végeredményt hozza a magyar emberek számára. Nyilván mindenkinek, Magyarországnak ez lenne az érdeke, de hát azt mondja, hogy hát hogy mindegy. Egyik szavával azt mondja, hogy mindegy, hogy tulajdonképpen melyik frakcióban ül a Fidesz, a másik szavában, meg ha jól értem, azt mondja, hogy nagyon nem mindegy, mert hátrány érheti Magyarországot. Ezt talán le is írta a közleményében, hogy tisztességes magyar vállalkozókat, az önkormányzatokat, a közösségeket nem érintheti hátrány emiatt, a szakítás miatt. Akkor érheti hátrány mégiscsak? Nyilvánvalóan attól függően, hogy kikkel állnak szövetségben majd a jövőben, érheti hátrány. Hogyha a német szélsőségesekkel, vagy akár bármelyik másik jobboldali párttal állnak szövetségben, annak komoly következményei lesznek, ugyanis lesz egy pont, ahol például a német konzervatívok azt mondják, hogy na ezt már nem, a mi ellenfeleinkkel ti ne akarjatok szövetségre lépni, ha eddig együtt voltunk, támogattunk titeket. Ennek lehetnek igenis komoly következményei hosszú távon. Pénzbeli hátránya lehet? Ugye a költségvetés megvan a következő helyre. Állítás alap megvan, a pénzek most már onnan jönni fognak, érkeznek.
Igen, viszont nagyon sok olyan költségvetési elem van, aminek az aránya, időzítése, azok nyitott kérdések, nyilvánvalóan nem lehet előre 7 évre mindent napra pontosan eldönteni. A mi feladatunk az, hogy a lehető legtöbb, leggyorsabb és leginkább célzott támogatást kapja meg Magyarország. Mi azon dolgozunk, hogy közvetlenül az önkormányzatok, a civil szervezetek, a vállalkozások kaphassák ezeket a pénzeket, például a helyreállítási alap, ami 6000 milliárd forintnyi támogatás, és a mai napig nem tudjuk, hogy milyen megvalósítási terv alapján próbálja majd ezt a kormány. Mi azon dolgozunk, hogy ezek a források is most a leginkább bajba jutottakra jussanak. Még egy dolog, mi lesz jövő héten az EP-ben? Itt tegnap délutáni hír a Népszava írja, hogy Donát Annáik beszámoltatnák az Európai Bizottságot arról, hogy hogyan alkalmazzák a jogállamisági eljárást, és egy ülést kezdeményeztek a jövő hétre erről ebben a témában. Mikor lesz ez, vagy mit lehet erről tudni? Ez egy sajtóhír eddig. Igen, jövő héten plenáris ülés lesz Brüsszelben, plenáris hét lesz, és a csütörtöki vitanapon kezdeményeztünk egy olyan vitán, ahol a jogállamisági mechanizmus elindításáról lesz szó, méghozzá azért, mert ez a jogszabálya, hogy már nagyon sokszor itt is elmondtam, január 1-e óta él. Azt gondoljuk, az Európai Parlament határozott véleménye az, hogy egy tanácsi egyezmény az nem írhat felül egy jogszabályt. Ezért is írtam levelet Hatházi Ákosra pár héttel ezelőtt a bizottságnak, bemutatva rengeteg már megtörtént korrupciós esetet, amit soha nem kezdődött igazi vádemelés és vizsgálat az ügyészség által, azaz jogállamisági mulasztásban él évek óta Polt Péter. Szerintem ez is a jogállamisági mechanizmusnak a hatály alá tartozik. Arra kértem a bizottságot, hogy vizsgálja ki, és adott esetben igenis indítsák meg. Nem véletlenül alkottuk meg ezt az eszközt. Tehát jövő héten meghallgatják akkor az Európai Bizottságot? Ezt sikerült elérni, amit tulajdonképpen a hír ebben? Igen, jövő csütörtökön lesz erről velük egy vita, és mi azon leszünk, hogy minél hamarabb választ kapjunk arra, hogy mikor hajlandó végre a bizottság cselekedni a magyar emberek védelmében, hiszen ezeket a pénzeket tőlük lopta el a kormány. Ezt sose felejtsük el. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm.